29-es rajtszámmal Babcsányi Nimród és Horváth Patricia, az Ametist Tánsport Egyesület kiváló párosa. A 6. helyezést a mai napon 32-es rajtszámmal Nagy Bálint Benjamin és Rákosi Lea Alisa szerezte meg, ők a Spirit Tánsport Egyesületet képviselik. 5. helyen végzett 112-es rajtszámmal Lénák Balázs Levente és Budai Dorka, az Elden Klub Tánsport Egyesület képviseletében. 4. helyen a 7-es rajtszámot viselő Szerencsi Bence Béla és Hajdú Madár Kincső végeztek, ők a Balcer Tánsport Egyesület és a Dance Universe Tánsport Egyesület vegyes párosa, és elérkeztünk a dobogósokhoz. A döntőben a 3. helyezést szerezte meg, így a dobogó 3. fokára állhat, 43-as rajtszámmal Bernyák Marcel és Horváth Szabó Aliz, a Szigó Kulturális Tánsport Egyesület kiváló párosa. De vajon ki kapja az ezüstérmet? Ki állhat a dobogó 2. fokára? 2. helyen végzett a 25-ös rajtszámot viselő Kovács Márk és Balogó Szofia, Papírok, Szeged Versenytánsport Egyesület és a Spirit Tánsport Egyesület vegyes párosa. És így akkor már nem kérdéses, hogy a mai nap bajnokai ebben az osztályban, korosztályban 24-es rajtszámmal Csatomagon és Békési Gorbála, a Szolnesz Tánsport Egyesület kiváló párosa. Jár nekik az éve, az oklevél és a kupa is, és közben az ifjúsági célatinos mezőn kérem szépen, hogy vonuljatok be. Ifjúsági célati. Természetesen megvárjuk itt, hogy a szülők, hozzátartozók, tesók, barátok, barátnők, edzők elkészítsék a legjobb fényképeket erről a döntős mezőnyről is. Megérkezett a kupa is jó magasra, hogy mindenki lássa. Köszönjük szépen, legszebb mosolyod már az arcodon. És kérjük, adjátok át a lehetőséget az ifjúsági címmezőnynek, ahol 5. helyen végzett 115-ös rajtszámmal Majer Gábor és Barát Enikő, a Silver Tánsport Egyesület fantasztikus pár.